Sziasztok! Megnézzük a lelkitársakról, mit lehet tudni, mi van az ő jelenlegi helyzetükben, életükben. A lelkitársak az én tudásom és ismeretem szerint lehetnek párkapcsolati jellegűek, de lehetnek akár szülőgyermek, vagy munkatársak, vagy barátok kapcsolódása. A lényeg az, hogy ők egymás segítésére érkeztek el a másik életébe, és ez a segítség, ez tulajdonképpen a nagy életfeladat szempontjából segítség, mert van, amikor kifejezetten nehéznek éljük meg, de ettől ők még lelkitársak, akik a mi feladataink, a tanításunk része. Úgyhogy megnézzük, hogy ezek a lelkitársak, akiknek az energiája most ide érkezik, ők milyen a jelenlegi kapcsolatuk, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról, úgyhogy ezt kérdezem, úgyhogy kezdem is, egyben mondtam a két mondatot, szóval, hogy a kérdés az, hogy ezeknek a lelkitársaknak milyen most a kapcsolatuk, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról, hogyan áll az ő kapcsolatuk most, mit lehet tudni róla, hogyan áll. Most úgy látom, hogy olyan, mintha ők ígéretet tettek volna, tehát, hogy itt most olyan, mintha emlékeztetnék őket arra, hogy valahol ők egy ilyen lélekszerződést kötöttek, és ideje lenne betartani. Azt hiszem ez alapján, hogy ők egy ideje már ismerik egymást, csak még nem aktiválódott náluk az a feladat, amire ők szerződtek, és erre érkezik most nekik hamarosan egy olyan időszak, amikor ez beaktiválódik, aminek hatására elképzelhető, hogyha ők valamilyen oknál fogva eddig külön voltak, külön úton járták az életüket, akkor most majd létrejön a találkozás közöttük, de akkor most a tolvajra kérnék szépen magyarázatot, hogy mi az, amit elfelejtettek. Igen, ez körülbelül, amit mondtam, kicsivel megspékelve, mert lehetséges, hogy ez a új ciklus vagy új szakasz indulás, ez nem lesz zökkenőmentes. Elképzelhető, hogy itt egyiknek vagy mindkét félnek van már kapcsolata, és abból a kapcsolatból mondjuk féltékenység, vagy akár hármas kapcsolódás is létrejöhet. De itt például gondolok én olyanra, hogy van két ember, aki régen jó barátok voltak, vagy esetleg régen is volt közöttük ilyen párkapcsolat jellegű kapcsolódás, és aztán nem egymást választották, hanem külön utakon indultak el, és most úgy döntöttek, vagy most arra szólt a szerződésük, amire emlékeztetik őket, hogy akkor szükségetek van egymásra, és akkor tessék, itt indul az aktiválódás, és hát közben mondjuk egyik vagy mindkettő házasságot kötött, na de hát mit szól a házastárs? Főleg, hogyha itt ugye egy férfiról meg egy nőről van szó. Mit szól akkor a másik, hogy most akkor ők miért találkoznak? Nem biztos, hogy ők maguk tudják ezt igazából, hogy őket egy ilyen lélekszerződés köti össze, de ilyenkor nagyon fontos az, hogy előbb ki kellene deríteni, hogy miről szól ez a szerződés, mi az, amit nekik ebből meg kellene tanulni,
mielőtt ugye belebonyolódnak ebbe a hármas kapcsolatba, mert így ez, mivel ők közel érzik magukat egymáshoz, meg annak nagyon jó harmónia a kettejük között, első pillanattól kezdve, tehát már régről, ezért így könnyen kialakulhat ilyen hármas kapcsolat, de aki így visszatér, annak más a célja. Nagy valószínűséggel más a célja, és nem kifejezetten az, hogy hármas kapcsolat legyen belőle, hanem az, hogy elérkezett az idő egy leckének a megtanulására. Na de akkor mi itt ez a veszteség? Mert úgy lát... Lehetséges, hogy a férfi lélektárs, neki eszébe jutott, hogy már régen találkoztak a női lélektársal, és hát nem tudja, elbizonytalanodott, hogy mit szól hozzá, hogyha ők most újra találkoznak, fog-e örülni neki, vagy nem fog örülni, és akkor a katonatisztre is kérek. És olyan, mintha itt a férfi lélektársban azért több is lenne, mint puszta baráti találkozás, mert itt azt látom, hogy őt zavarja az ő elkötelezett kapcsolata, úgy látszik, hogy neki van, és őt zavarja, hogy ő mondjuk így, hogy hűséget esküdött valahol máshol, mert bizony úgy látom, hogy benne testi vágyak is vannak, és mindenféle remények, hogy ebből a kapcsolatból mi lehet közöttük. És akkor, ha te vagy a hölgy, akkor, vagy mindenképpen a másik, aki itt vagy és nézi, akkor ismét figyelmetbe ajánlom azt, amit az előbb mondtam, hogyha egy ilyen régi valaki visszatér az életedbe, akkor nagyon fontos kideríteni, hogy miért jön, és mielőtt így belebonyolódik az ember mindenfélébe, célszerű ezt így kicsit hátrébb lépve szemlélni. Na, akkor megnézzük, hogy egyébként mit gondolnak egymásról, milyen gondolataik vannak, ha már így úgy látszik, hogy találkozniuk kell, de lássuk, hogy milyen gondolataik vannak. Milyen gondolataik vannak nekik egymással kapcsolatban, kettőt kérnék szépen. És először, hogy a nő mit gondol a férfiről, és a férfi mit gondol a nőről. Úgy látom, hogy a női fél úgy gondolja, hogy a férfi megbízhatatlan. Egyszer jön, aztán meg nem, aztán megint jön és megint nem. Szóval ő nem azt éli meg, hogy ez egy megbízható társ, akkor pedig különösen ajánlom figyelmetbe, hogy a testi vágyakkal csinyán, hogyha ez így beindul, miközben a férfinál meg azt látom, hogy ő valahol érzi annak a szükségességét, hogy ő nekik találkozni kell, tehát olyan, mintha őt egy ilyen belső indítatás hajtaná a másik felé. Igen, ezt érzékeltem ott az előbb is, és akkor a bíróra kérnék szépen. Itt a női félnél is kijön mint akadály a hűség, lehet, hogy erről már beszéltek, vagy régen is beszéltek róla, de az, hogy itt az mutatkozik meg, hogy itt a női félben azért ez a szorosabb együttműködés, vagy egy ilyen szorosabb kapcsolat kialakulását, azért ez hátráltatja,
hogy itt van egy másik kapcsolat, tehát látom az ő részéről a higgadtságot és a megfontoltságot, és a váratlan örömöt kérném szépen. Most lehetséges, hogy a múltban már volt közöttük valamilyen kapcsolódás, ami aztán különválással végződött, vagyis hát folytatódott, és lehet, hogy akkor megégette magát ez a női fél, és ezért van benne ez a hígadtság, és tulajdonképpen nincs is ezzel semmi baj, mert jó ez így, hiszen sokkal egyszerűbb addig a kapcsolódás, ameddig nem bonyolódnak testi kapcsolatba, már utána viszont már nagyon nehéz az eltávolodás, hiszen akkor még egy energetikai kötelék lesz közöttük, ami megnehezíti a különválást. És a férfi részéről nem nézzük, hogy mit jelent itt az özvegyasszony. Mit jelent itt az özvegyasszony? Egyes esetekben lehet olyan, hogy a gyerekek felnőttek, és akkor így a férfi lélektárs újra gondolja a múltat, újra gondolja azokat a régi időket, amikor ő nem mert a szíve szerint cselekedni, és most is elég nehéz neki ezeket a gondolatokat így magában megélnie, ami nem kis önostorozással és elmebeli problémákkal jár nála, gondolkodásilag, de akkor még megkérdezzük az állandóságot is, hogy mit tudhatunk meg róla. Igen, de nagyon értékesnek tartja a múltat, a közös múltat ezzel a női lélektársal nagyon értékesnek tartja, és hát ez azért összehozza őket, vagy hát elindítja, pontosabban inkább így mondom, elindítja a férfit a nő felé. Határozottan így érzem, hogy itt a férfivel jelölt, személyjelölővel jelölt személy indul meg a másik felé, és megnézzük, hogy milyen érzelmek uralkodnak most közöttük, mit lehet tudni az ő érzelmeikről. Lássuk, milyen érzelmeik vannak egymás felé, mit lehet tudni ezekről az érzelmekről. Kettőt kérnék szépen. Először a női lélektárs hogyan érez a férfi iránt, mit érez iránta. És a férfi mit érez a nő iránt. Hát a nő részéről azt hiszem, itt megint az mutatkozik, ami az előbb is, hogy ő, hát nem túl megbízhatónak tartja ezt a személyt, ezért az érzései is kicsit hűvösebbek, láthatóan, mint a másik félnél, de akkor az özvegyasszonyra kérnék szépen. Viszont, hogyha leszámítja az ígéreteket, amit úgy magának tett, vagy esetleg régen ennek a másik személynek, akkor, vagy annak idején voltak érzései, akkor azok olyan, mintha egy kicsit háttérbe szorulnának, bár úgy tűnik, hogy azért teljesen nem szűntek meg. És akkor a váratlan örömre is kérek.
és bizony neki azért megfordul a fejében az, hogy itt a kapcsolattal mi legyen, hogy legyen, azt nem lehet csak úgy félretenni, úgyhogy itt ő tényleg ilyen felelősségteljesen gondolkodik erről a kettejük kapcsolatáról, ami még most úgy tűnik, hogy most kezdődik, vagy legalábbis nem túl régen indult újra, inkább így mondom. És a férfinál viszont látom, hogy őnála azért ott vannak az erős szenvedélynek az érzései, és ez bizony úgy éli meg, hogy hát megnehezíti az életét, és akkor a szerencsétlenségre kérnék szépen. Itt megint arról az jön, hogy a múltban ők nagyon jól működtek együtt, mindkettejüknek lehettek reményei. Én ebből azt érzékelem, hogy mindketten vágytak szorosabbra fűzni ezt a kapcsolatot. Na de akkor nézzük az ellenséget, hogy mi volt a hiba, mi volt a probléma. Egyes esetekben lehet, hogy arról volt szó, hogy az egyik fél, vagy mindkét félnek anyagi veszteséget jelentett volna, vagy hát lehet, hogy egzisztenciális veszteséget jelentett volna, hogyha ők szorosabban kapcsolódnak egymáshoz. Lehet, hogy ha kiderült volna, hogy ők kapcsolatban vannak egymással, akkor az erkölcsileg tépázta volna meg valamelyiküknek a róla kialakított képet. Úgyhogy itt olyan dolgok lehettek a háttérben, a múltban, ami a férfiban úgy látom, hogy nem múlt el, ő belőle sem, de ez nála, így látom, hogy ő nála ez sokkal inkább kapcsolódik a testi örömökhöz, mint a női lélektársban, ahol inkább ennek tehát mint mondtam, ő az, aki két lábbal áll a földön, és így átgondolja a dolgokat, míg a férfinél hát azt látom, hogy ott kezd eluralkodni másfajta érzelmek. Na, hát akkor megnézzük, hogy hová fog ez fajulni. Lehet-e itt valamire számítani a következő 1-2 hétben. Szóval ennek a lélektársnak a kapcsolódása a következő 1-2 hétben hogyan folytatódik, milyen lesz, hogyan. Ez lesz a kérdés, úgyhogy megnézzük, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Lássuk. Nos, úgy tűnik, hogy itt azért elindulnak az érzelmek, nem is kicsit. Nagyon megindulnak az érzések. Lehetséges, hogy itt a világnézetük is megváltozott azóta, mint ahogy az előbb láttuk, hogy ez régen azért különböző volt, vagy különböző lehetett egyeseknél, és ez probléma lehetett, most viszont kiderül, hogy azért mégsem annyira különböző, viszont az is látszik, hogy azért van itt egy harmadik tényező, akinek ez az egész nem biztos, hogy tetszeni fog. De akkor megnézzük, hogy itt az utazásról mit tudhatunk meg, hová indulnak, merre indulnak itt a lovak. Lehetséges, hogy a semmiből a találkozásig, a beszélgetésig,
az újraértelmezésig, a kapcsolatoknak az újraértelmezéséig, új alapokra helyezésre irányába indulnak el a dolgok, és akkor itt a bosszúságra kérnék szépen arról mit lehet tudni. Amit mondtam, hogy itt lehet egy harmadik tényező, akinek ez nem tetszik, és az ő fejében már tovább mennek a gondolatok, hogy mi lehet ebből, mit veszítenek, milyen, és akkor itt előjöhetnek a félelmek, a féltékenység is, hogy milyen anyagi értékveszteség állhat be, hogyha ezek ketten itt jobban elkezdenek ismerkedni, és az özvegyasszonyra kérek még, hogy itt róla mit lehet tudni, bizony. Ő nem biztos, hogy véka alá rejti a mondandóját, lehet, hogy nagyon is kimondja, ami a bögyében van, de úgy látom, hogy az tulajdonképpen neki jobban fog fájni, mint a másik két személynek. Tehát itt a lelkitársak, ők talán a női fél, vagy hát az egyik mindenképpen higgadtabban áll ehhez az egészhez hozzá, nem ilyen hű bele Balázs módjára, nem ilyen nekirontunk, aztán X ideje nem találkoztunk, és akkor hát mindjárt menjünk a hálószobába, szóval nem biztos, hogy így, de ez nem is baj. És a harmadik tényezőt jelölő lap, vagy a jelölő dolog, személy, hát ő megoldja meg ezt a problémát magában, mert hogyha itt a másik kettőnek egymással ilyen lélekszerződése van, akkor azt végre kell hajtani, nem rajtuk múlik, és ezzel nem tudunk egyikünk semmit csinálni. Azt tudjuk csinálni, hogy kiderítjük, hogy közben nekünk milyen dolgunk lehetne. Ilyen esetben lehet kérni útmutatást, és akkor így lehet ebbe bekapcsolódni, hogyha valaki harmadik tényező lenne egy ilyen kapcsolódásban, azoknak javaslom, hogy ez mindenképpen ezt érdemes átgondolni. Mint ahogy azt is érdemes átgondolni, hogy mostanában nem csak annak van itt az ideje, hogy új kapcsolatok szövődjenek. Például ugye ők miért találkoznak újra, nem azért, mint ahogy mondtam az elején, nem biztos, hogy azért, hogy ők mindent hátrahagyva felrúgjanak és akkor egymásnak essenek, hanem nekik más tanítani valójuk van, de ezt egyelőre emberi szinten ezt így nehezen tudjuk első nekibuzdulásunkban kezelni, viszont érdemes ennek utána járni, illetve annak is érdemes, hogy a meglévő kapcsolatban, mint mondtam, ha van itt egy ilyen harmadik tényező, neki is ezt végig kellene gondolni, hogy mit akar ő a kapcsolattól, akar-e még egyáltalán bármit ettől a kapcsolattól, és én azt is javaslom, hogy ahol még ott van a szeretet a két fél között, akkor ott mindenképpen azt érdemes felfrissíteni, egy kicsit felturbózni. Ha ebben lehet, vagy ebben tudok segíteni, vagy kérnétek a segítséget, akkor nyugodtan keressetek, megnézzük, hogy hogyan álltok egyéniben is, és meg tudjuk beszélni, hogy hogyan, milyen módszerekkel lehet ezt csinálni, vagy ha lelkitársak vagytok, és tulajdonképpen nem tudjátok eldönteni, hogy mi az, ami miatt ti találkoztok, vagy összejöttök újra, abban is azt is meg tudjuk nézni. Egyéniben a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek ezt a videót is, meg a többit is, és köszönöm, ha megírjátok a kommentben a véleményeteket, és a lájkot és a feliratkozásokat is köszönöm, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!